Gyere ide, gyere. Na gyere. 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 Hát értől lány. Gyere. Na, itt. Na, így ide. Lány, eljövök. Diszko. Kukucs. Kukucs. Ennek ármolja. Nem, utána. Gyuszko! Kukucs! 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 Ez is jó volt, hogy ráfeküdt. Jó, hát rászánkedik ezt. Most egy milyen képet? Nem kamerázom. Ja. Hozzábúj. Te ráfeküdt. Ez is jó nem volt. Hol a cica? Hol a cica? Keresd meg itt. Keresd meg a cicát. Keresd. Fogd meg itt. Fogd meg a cicát. Koppanyi fogalma. Buksi. Jaj! Már nem szereti. Na, megyétek el. Nem engedik ide, hogy... Dehogy is. Nem, hát. Ne, cic. Ne báskodni. Na, figyeld, hagyjad. Na, kikoparja a szemét. Afelé nem kaparj, mondom, hogy nem kaparj. Én tudom jól érni, azt kell csinálni, hogy így föl kell. Már macska fél. Karni, ne bánsd. Cic. Szili. Engedjétek ki a macskát, már nem érzi jól magát. Most is akarom én. Öcsi, jó őseit. Most kérdeznek. Na, Karni. Nem bántod. Nem bánt sajtot. Nem állok. Nem bántod, de egy kicsit áll neki. De nem bántod. De a szemünk fénye, mondd meg a hacskádnak, hogy ez a szemünk fénye. Ez a szemünk fénye. Gyere, vidd ki Gyuszkornak. Kimegy, de én is kellett. Nem tudod kimenni. De én is kellett, hogy kimentek. Ha, itt a Gyuszko. Ki a másra rajzolt, és kimentek. Ide jössz anyához? Jó lesz? Amikor ráfeküdt, hát a sokából. Na, Nem megy. nem, Maria. Jaj, kifut a cica. Na, hát így ez megnézve. Videózok. Ezek videózok. A macska úgy érezte, hogy a gyerek fél, akkor támadott, akkor ő is jobban jött.